Mai napon 4 szerszámgépen és Tegutex szerszámok dolgoztak, így meg tudtuk mutatni az esztergálás, leszúrás, beszúrás, fúrás és marás területén erősségeinket. Külön kiemelnék egy megmunkálást, ahol Inconel 718-as szuper ötvözetet munkáltunk meg váltólapkás és tömör kerámia szerszámokkal. Dél-Koreában, anyacégünknél ma már több mint 150 kollégánk dolgozik a kutatásfejlesztési osztályon, ezáltal rengeteg megújult, illetve teljesen új innovatív termékcsaládunk van. Ezzel tudjuk segíteni a magyarországi partnereinket versenyképességük fenntartásában. A mai M+E által szervezett Open House egy jó alkalom arra, hogy ezeket a szerszámainkat forgácsolás közben bemutassuk.